I got the poison. I got the remedy. I got the perfect miracle remedy. I got the poison. I got the remedy. I got the perfect miracle remedy. Sőt, ez itt az SZTV, én Szami vagyok, a kamera mögött pedig Zsófi, mutasd magad! És igen, ez itt az első külön kiadás, mert egyébként hárman lettük volna, csak hát a harmadik személy nem ért rá, és ezért elvénáztuk az egészet, de azért bocsássatok meg, mert ezek kezdődik. Szami vagyok, a kamera mögött pedig Zsófi, Sziasztok, Geci, ez itt az SZTV külön kiadása, és következzen néhány deszkás és biciklis trükk a dombról lefutva, ilyen zsírok és Szami. Igen. És most lemegyek. Hol kell nagyítani? Sehogy. Azt mondom. Nem volt. Az igen! Kész volt! Menjél már! Ne felejtséglenkedjél! Fogd meg! Ugye, ne hiszed már! Most kapcsolom Zsófia, olyan szívet próbál engem úgy! Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room.